Ez a film a Hidegvízi Pontyhorgászat Féderrel című filmsorozatom legújabb részeként tökéletesen beillik ebbe, ugyanis rendkívül hideg van, ráadásul mindenbe van fagyva, de én mégis féderbottal szeretném üldözőbe venni a tóban élő pontyokat. Igen, jól értik, pontyokat szeretnék fogni a légből. Hogyan? Már is megmutatom. Mindjárt az elején szeretném leszögezni, hogy jó néhány horgásznap tapasztalatai alapján állt össze és tisztult le az a módszer, amely itt ezen a tavon nagyon hatékonyan működik, amelyet most kész, komplett megoldásként nyújtok át önöknek. Az idei rendkívül zord, hideg tél lehetővé tette, hogy számos alkalommal próbálkozzak, kísérletezzek, és hogy az időjárást elnézem, lesz erre még lehetőség bőven. Azon fanatikus és szerencsés horgászok egyike vagyok, aki elmondhatja magáról, hogy január 21-én már pontyot fárasztott légből. Idei első halacskámat fárasztom légből. És ez nem akármilyen hal lesz, ez egy ponty lesz. Retortféder szerelékkel légből pontyocska. Vissza a légbe, honnan jött. Szépen elúszott. Ha sikerült kellőképpen felcsigázni a nézőket, akkor kezdjünk is a horgászathoz. De előtte fel kell tárni a lékeket, azokat, amelyekben már horgáztunk, sőt, amelyekben már halat is fogtunk. A tónak az elején kezdtünk, egészen ott, most itt a tó közepén vagyunk, és már egészen eljutottunk a tónak a túlsó végéig, és minden nap nyitunk egy-két új léket, hát ha éppen ott vannak a halak, keressük őket. A régi lékek megnyitásához fűrészt használunk, és azért beszélek többes számban, mert nem vagyok egyedül. Minden alkalommal Karesszal együtt horgáztunk, és ami nagyon fontos, a léki horgászat, a jégről való horgászatnak az első számú és legfontosabb alapfeltétele, hogy soha senki ne merészkedjen egyedül jégre. Ugyanis ha ne adj Isten bármi történne, akkor tudnak egymásnak segíteni a horgászok. A régebbi lékek közül azokat vágjuk ki újra, amelyek olyan ígéretesek, mint például ez. Ugyanis itt jól látható, hogy a jégbe fagyva olyan apró légbuborékok láthatók, amelyek nem gázképződés eredményei. Itt a megyerfenéken egyértelműen halak turkáltak, ezeket az apró pici buborékok jelzik. A körülményekhez képest a fűrésszel lehet a lehető legcsendesebben újra megnyitni a léket. Ez egy éjszaka termése. Olyan hideg van éjszakánként, hogy legalább 2-3 cm-es jégréteg képződik így is a léken. Vannak olyan lékek, amelyekre vastag hungarocellapot fektettünk, mint például itt a mellettem lévőn. Az azt is befagy a víz, de talán nem ilyen vastagon. Aha. Megmozdult. Szépen egyben kivehető. Maradék jég darabkák leszűréséhez tökéletesen megfelel ez a szűrő. Ez a lék végre horgászatra alkalmas, nem is húzom az időt, már is bejutottam a végszelékemet, hiszen a nappalok rendkívül rövidek, hát ha amíg a többi lék megnyitásával foglalatoskodunk, itt kapás lesz.
Mindkét végszeléken be van már élesítve, egy kicsit eltávolodtam a botjaimtól, de a tapasztalat azt mutatja, hogy az első filorosszában soha nem érkezett még kapás, így nyugodtan lehet egy új léket elkészíteni. A környékben egyébként van itt 4-5 olyan ígéretes lék, amely alkalmas lehet a pontyfogásra, viszont a tapasztalatok azt mutatják, hogy 2 egymás követő nap még soha nem sikerült ugyanabból a légből halat fogni. Ez egy nagyon fontos tapasztalat, ugyanis ez egyértelműen azt jelzi, hogy a hal a lék alatt is vándorol. Ezért kell őket megkeresni, és ezért próbálkozunk most itt egy új szűz helyen, hát esetleg a napközben vagy napvégén itt is majd akad egy-egy potyka. Bizonyára feltűnt, hogy nem kisméretű, kizárólag a légfúró által fúrt lyukakban horgászunk, hanem egy viszonylag nagyméretű téglalap alakú pontyos lékben próbálkozunk. Már is megmutatjuk, hogyan készül ez. Tizenkettő darab lyuk fogja kiadni azt a téglalap alakú léket, amelyből bármekkora hal kifér. Még egy fontos dologra kell odafigyelni, bármennyire is jó ruha van rajtam, azért az intenzív testmozgás során keletkező párát nem tudja elvezetni olyan gyorsan, hogy meg ne izzadjunk, ezért a kabátot mindenképpen leveszem, addig a léket fúrom, így nem fogok megfázni. Fú, ez volt az utolsó lyuk. Ahhoz, hogy ezek összeköttetésbe kerüljenek és kialakuljon az a téglalap alakú lék, ami a többi helyen már látható, ezért Karesz átvágja a jég darabkákat a lyukak között, és megkapjuk azt a szép kis csipkézett célű téglalap alakú léket, amelyből már tényleg bármekkora hal kiférne. További előnye egyébként a nagy lékeknek, hogy sokkal nehezebben fagynak be, mint a kicsik. Aha. Oké, 20 cm felett van ennek se vastagsága. Ez a nagy jégtábla, ideális egyébként egyben bottartónak is. Kareszébe vág egy olyan mélyedést, amire helyezve a bot biztonságosan rárakható. Ebből a mélyedésből nehezen fogja kirántani a leghevesebb pont is a botot. Hát ide majd később visszatérünk. Jó 20 perccel ezelőtt került ebbe a légbe a végszelék, és már be van hártyásodva a légnek a felszíne. Ez is jelzi azt, hogy milyen hideg van. Most napközben is vastagon fagy, a -4, -5 Celsius fok lehet. Hát hiába no, tél van, keményen. Viszont ennek a módszernek az előnye, hogy esetlegesen a zsinór bele is fagyna a vékony jégbe, ezen át tudja húzni a halacska. Volt nem egyszer egyébként, hogy a kapás után föl kellett törni mindenhol a jeget annak érdekében, hogy végül is gond nélkül ki lehessen fárasztani. Az is még egy nagyon fontos kérdés, hogy meddig érdemes a már nyugodt, zajmentes légben otthagyni a végszeléket. A tapasztalatok azt mutatják, hogy maximum 1 óráig. Hogyha 1 órán belül nincs kapás, nincs érdeklődés, akkor tovább kell menni. Itt még van egy kis idő, hát ha lesz valami. Hát eltelt majd 1 óra hossza, és itt is szépen befagyott a lég felszíne, kapás semmi nem volt, úgyhogy nincs értelme tovább itt horgászni, próbálkozni. Kiveszem a végszeléket, és megyek a következő léghez.
A légbe nem dobunk, nem etetünk semmit, ez egy rendkívül fontos szabály. Csak is kizárólag annyit, amennyit a kosárral juttatunk be. Persze én is úgy kezdtem, mint a legtöbben szerintem kezdenék, hogy a lég kivágása után jól megetették azt. Hát gyorsan rá kellett jönnöm arra, hogy azokban a lékekbe, amelyekbe a horgászat megkezdésekor bármit bejuttattam, ott egész nap egyetlen egy kapásom sem volt. Kizárólag azokban a lékekből tudtam fogni, ahol nem etettem. De fontos kihangsúlyozni azt is, hogy ez kizárólag a horgászat idejére vonatkozik. Ugyanis a horgászat befejezésekor minden alkalommal juttatunk egy kevéske mikrometód feed peletet és élő csontit a légbe, ezzel is talán a környéken tartva az itt kóborló, lassan úszkáló halakat. Tehát ez mindig a következő napra szól. De aznap, amikor a horgászatot megkezdem, nincs etetés. Az is egy érdekes kérdés, hogy miért féderkosárral és miért nem úszós készséggel horgászok. A válasz rendkívül egyszerű. Amikor elkezdtünk lékről pontra horgászni, 3 egymás követő napon a lehető legérzékenyebb, legfinomabb úszós készséggel horgáztam, felváltva a különböző lékekben. Ugyanaz volt a horogméret, ugyanaz volt a zsinór, és természetesen a csali is. Ennek ellenére úszós készséggel egyetlen egy kapást sem tudtam elérni, míg a metódféle végszelékkel pedig több pontot is tudtam fogni. Ezek után nem volt kérdés, hogy ezzel kell továbbiakban horgásznom. Valószínűleg az úszós készségnek a gyengélkedéséhez az is hozzájárul, hogy itt a mederfenéken a lehető legnyugodtabb módon kell felkínálni a csalit, amelyhez, valljuk be őszintén, a metódféle végszelék hatékonyabb. Ez bizonyítják a fogások is. A horgászattal eltöltött napok alatt sikerült azt is kitapasztalni, hogy ha ott vagyok a lég mellett, és ott várom a kapást, akkor egyetlen egy kapás nélkül megúszhatjuk akár az egész napot. Valószínűleg ennek az oka az, hogy bármennyire is mély a víz, bár ez is viszonylagos, hogy most mennyire számít mélynek a 2 méteres vízmélység, hiába vagyunk ott a lég mellett a lehető legcsendesebben, egy idő után elkezd fázni az ember. Az apró kicsi mozgások, zörgések is elegendők szerintem ahhoz, hogy minden halat a környékről elzavarjanak. Így a kapást a partról vagy a légtől kellően távolról kell figyelni, és a módszer lehetővé tesz egyébként azt, hogy ne is kelljen ott állni közvetlenül a bot mellett, mert ugyanis csúszóra van szerelve a végszelék, a hal ellenállás nélkül tudja húzni a csalit, és a finom spicc jól jelzi a kapást, és amíg oda nem érjünk, nem kell attól félni, hogy a hal vízbe rántja a botot, mert a lazára engedett féknek köszönhetően gond nélkül tudja húzni azt. Szépen süt a nap, de ennek még nincs ereje, nincs túl meleg. Ez nem egy olyan aktív peca, mint nyáron, de hogyha kapás van, akkor spuri. Várjuk türelmesen. Gábor, figyelj, az a kapás. Kapás. Pont van rajta. Itt van. Várjál. Jó, bírom fárasztani, oké. Nagyon óvatosan fárasztom. Szeretném megfogni a pontyocskát, bármekkora is legyen az. Hideg víz ellenére nagyon jól dolgozik. Tökéletes partner ebben ez a kis botocska.
szép kis tőponty. Júj! A légszédre kell vigyázni legjobban. És megvan az első pontyocska. Tökéletesen akadt a pici horog a hal szája sarkába. És itt van a mai nap első pontyocskája. Nem nagy, de lékről januárban pontyot fogni nem hétköznapi élmény. A lehető leggyorsabban visszaengedem, nehogy megfázzon, oda, ahonnan jött. A jégen eltöltött napok alatt sikerült azt is kitapasztalni, hogy melyik végszelék és melyik kosár a leghatékonyabb. Így természetesen az sem véletlen, hogy a Preston töltögetős kosárát választottam erre a célra. Számos kosárral kísérleteztem, próbálkoztam, egyértelműen ez bizonyult a leghatékonyabbnak. Már is megmutatom, hogy hogyan fogom használatba venni. Nincs más teendő, mint elsőként ugye a pillekönnyű 16-os, 18-as horgot felcsarizom, erre egy, maximum 2 szem csontit tűzök. A horogra tűzött csonti minden esetben édesítőszerben mászkáló, élő csonti. Ha valaki venné a bátorságot és bekapna ebből egy szemet, az azt érezni, hogy émeítően édes. Nagyon vékonyan tűzöm meg, véletlenül se pukkanjon szét. Ugye ehhez a típusú kosárhoz jár egy töltőszerszám, ezzel lehet hatékonyan megtölteni. Elsőként egy vékony réteg etetőanyagot teszek a töltőszerszám alsó részébe. Erre ráteszek néhány szem csontit. Látványos az, hogy a dobozban lévő csonti, pedig hát most is vastagon fagy, lezárva a doboztetővel annyi hőt termel, hogy mozog. Ez nekünk nem jó, mert a kosárba töltött kaját egyébként szétnyomná. Ahhoz, hogy megnyugodjanak, jégre helyeztem őket. Még néhány perc is egyébként kopra megfagynának, de arra nincs szükség, de annyira lelassultak, hogy így most már kosárba helyezhetők. Elmászkálni nem fognak. Egy pár szemet a töltőszerszámba helyezek. Emellé helyezem a felcsizott horgot, és azt lefedem újabb réteg etetőanyaggal. Jó, és még ide teszek pár szem csontit. Újabb réteg etetőanyag. Ügyelni kell ennek a kosárnak a használata során, hogy ezt nem szabad túltölteni, mert ha a töltőszerszámtól nagyobb mennyiségű kaja kerül bele, akkor előfordult az, hogy beengedés vagy bedobás közben átfordul. És az ugye nem lenne jó, ha vízbe így érkezne, hiszen a hal nehezen tudna hozzáférni annak tartalmához. A töltőszerszám 2 peremét megnyomva szépen kiemelhető ennek tartalma. Már a csontik igyekeznének kifele belőle, ezért egy kicsit kézzel rásegítek. Ennyi idő pont elegendő ahhoz, hogy vízbe tegyem és a megyerfenékre érkezzem. Az ósula tekert főzsinór 20-as, hasonlóképpen, mint a horogelőke, a főzsinór is a vízben szinte láthatatlan, hiszen fluorokarbon. Ez biztos, hogy nem fogja halakat zavarni. Lehetne ettől még sokkal vékonyabb főzsinórral is horgászni, de félek attól, hogy fárasztás közben a jég pereméhez érve nehogy véletlenül elvágja azt. Itt egy újabb pontyocska. Ó, de szépen kéri vissza a spiccet. Minden alkalommal, amikor sikerül egy légből pontyot fogni, mindig adunk neki esélyt, hogy hátra esetlegesen újra jön egy másik, ugyanabból a légből. Ez most összejött újfent. Egy újabb szép ponty fickándozik a légben.
Hogy megdobbantja az ember szívét, amikor egy halacska megjelenik a légszélében. Pedig ez sem kapitális méretű, de mégis milyen jó érzés. Szágon az újabb pontyocska. Ez sem egy óriási, de ponty. Úgy néz ki, hogy itt hasonló méretűek laknak. Meglátjuk, mit tartogat még a mai nap. Ennek a léknek én adok még egy esélyt. Nem véletlen volt az, hogy adott 2 pontyot. Hát, ha még esetlegesen ad egy harmadikat is a mai nap folyamán. Viszont az a másik lék, az teljesen kuka. Nem kérdés, hogy ebből ki kell venni a végszereléket, és egy másik lyukban próbálkozni. Megyek is tovább. Új hely, új remények. A kosár megtöltése előtt egy újabb hasznos információt szeretnék megosztani. Természetesen az sem véletlenszerű, hogy mi kerül a kosárba. Gondolom, hogyha most feltenném önöknek a kérdést, hogy a téli léki horgászatok során pontyra hallisztes büdös eredetőanyagot, vagy pedig édes, hallisztmentes eredetőanyagot választanának, valószínűleg a legtöbben az utóbbira, azaz a hallisztmentes, édes alapú eredetőanyagra szavaznának. Hát nagyon érdekes, hogy az én keverékem az egy halas alapú, de egyértelműen édes etetőanyag. Ez nem más, mint a Haldorado Top Method Fégyel Maximum Green. Ez egy nagyon erős halas kaja, intenzív zöld színnel, és ehhez tettem egy evőkanál édesítőszert, és kevéske CSL Tuning hidegvízi aromát, abból is a kék fúzió ízesítésűt. Ez az a keverék, amely nekem a legtöbb pontot adta ezen a tavon. Biztosra veszem egyébként, hogy nem csak a téli léki horgászatok során, hanem a koratavaszi jég elolvadása utáni időszakban is nagyon fogos lesz ez a keverék, és nem csak ezen a tavon. Tehát mindenképpen érdemes ezzel majd máskor is próbálkozni. Ha valaki ilyen típusú horgászatra készül, azt javaslom, hogy az etetőanyagot mindenképpen még előző este otthon keverje be tóvízzel, vagy ha az nem áll rendelkezésre, akkor szénsavmentes ásványvízzel. Otthon sokkal könnyebb beállítani a megfelelő állagot, tapadást, mint itt jéghideg körülmények közepette. És persze arra is vigyázni kell, hogy azért az eredetőanyag ne fagyjon meg, mert akkor egyszerűen kezelhetetlenné válik, és nem lehet kosárba tölteni. Megmozdult a svic. Zópocska alán. Befogyott szépen a lég, de ez nem gátolta abban, hogy meg tudja húzni a zsinort. Nem akarom elkiabálni, de biztos, hogy az eddig legnagyobb hal van a horgomon. Komótosan úszkál, nagyobb súlyt érzek, mint az eddigi pontyoknál. Húzza a féket. Hú, de szeretném megfogni.
Az előző kilós formapontjokat könnyedén föl tudtam húzni. 12-es előkéhez van beállítva a fék, és nagyon fontos ez a kis orsó, ilyen fagyos körülmények közepette és tökéletesen teszi a dolgát. Ha ez egy pillanatra letapadna, megfagyna, elbúcsúzhatnánk ettől a haltól, pedig még nem is láttuk teljes terjedelmében. Új babám, mekkora vagy! Oda nézd, milyen szép tükörponty! Na, még egy kör. Ez igen. Ez bőven 2 kg felett van. Hát ami most már ilyen körülmények közepette óriásnak számít. Gyere barátom, közös munka eredménye. Mutassuk meg a kamerának ezt a szépséges januári pontyot lék alól. Amikor egy ilyen szép halat tartott az ember a kezébe, és engedhet vissza, akkor elfelejti azt, hogy milyen körülmények közepette, és milyen hideg időszakban sikerült ezt megfogni. Jéghideg a víz, de megvolt a hal. Ez a lék az, amelyik 2 pontot adott eddig, de miért mennek ennyire megőrbülve a spicce? Ezt nem így hagytam, ez szinte biztos. Fú, tökre be van fagyva. Ó, már vastagon befagyott. De ezen van valami. Jé. Na ez micsoda? Ó, egy vörös szárnyú keszeg. Jé, ilyen is van ebbe a tóba is, ekkora. Eddig még egy darab keszeget sem sikerült fogni metódfényszerelékkel a légi horgászatok során. Hát a legjobbkor időzítette ez a szép halacska. Hát azért a nevéhez hülyen a téli időszakban is vörös szárnyú. Gyönyörűek az uszonyai. Pedig most akartam frissíteni. Mondom, ez a lék úgy is kimerült, és lám még egy ilyen halacskát rejtegetett nekem. Nem akarok befejezni úgy a napot, hogy nem teszek próbát a reggel kifúrt friss léken. Nem sok van már a napból, ha valamikor, akkor most még mindenképpen érdemes erre az 1-2 oroszlára rápróbálni, hát ha az is ad esetleg egy-egy pontyot. Természetesen a legnagyobb halat adó lékben továbbra is próbálkozok, remélem innen is jön még valami. Amikor az idei év első általam kifogott pontjáról a közösségi oldalamon megosztottam a fotókat és a videófelvételt, akkor a legtöbben a hozzám címzett kérdésekben egyébként azt kérdezték, hogy milyen botocskával, milyen felszereléssel fogtam ezt a halat. Már akkor nagyon sokaknak feltűnt, hogy ez nem egy hétköznapi léghorgászbot, hanem egy spécigis féderbot. Rendelkezünk mi már annyi botépítési tapasztalattal a kollégáimmal, hogy minden igényre tudunk megfelelő botot készíteni. Mert hát a piacon kapható léghorgászbotok döntő többsége egyébként tökéletesen alkalmatlan erre a feladatra. Ahhoz, hogy elérjük ezt a kezemben tartható, erre a célra ideális botot, nem kellett más csinálni, mint a 3,6 méter hosszúságú, heavy karakterisztikájú By Döme Power Fighter féderbotomnak a legfelső tagját egy hozzáillő picike kis nyéllel ellátni, azon egy ideális orsótartóval, és megkaptuk a körülbelül 140 cm hosszúságú, kezemben látható féderbotot. Ez egyébként a legérzékenyebb, zöld színű, üvegszálas spiccel van ellátva. Lehetne ezt még tovább finomítani, de mint ahogy az eddigi gyakorlat is mutatta, teljesen szükségtelen. Ennek a botocskának van annyi erőtartaléka, hogy szerintem bármekkora hal légből kifogható vele, illetve megvan a megfelelő érzékenysége, amely tökéletes módon jelzi a kapást. Ugyanakkor a gyűrűshúr is optimális, kellően nagy ahhoz, hogy ne fagyjon be fárasztás közben. Meggyőződésem, hogy ez a finom, rövid kis botocska egyébként nem csak a léki horgászatokhoz, hanem a szűk nágyinadékokban, kicsi tavakban, vagy akár a gyermekhorgászoknak is éppen ideális méretű lenne. Nem véletlen vetett rá egyébként szemet az én fiam is, és mondta, hogy apa, ez nekem kell. Várjál még fiam, még tart a léki horgászat szezonja. Azzal zárnám ezt a gondolatsort, hogy oly sokan megkérdezték, mikor lehet ezt a botot megvásárolni, hogy nem kérdés, meg fogjuk oldani a sorozatgyártását is. Viszont most már az idő vészesen fogy. A
a lehető legcsendesebben berakom az utolsó légbe ezt a végszereléket is. Nem is a jégen megyek, hanem a parton, ezzel is kímélve a területet. Muszáj feltörnöm a jeget, hogy be tudjam tenni a végszereléket. Nem vékony a jég. Ez a fajta horgászat a nappali mínuszok miatt is egyébként rendkívül embert próbáló. Szerintem a legjobb egyébként ezt jó meleg szobából nézni, és drukkolni, hogy Gabi, fogjál még további pontyokat. Viccet félretéve, sokan kérdezik tőlem azt, hogy hogyan bírom, hogyan tudok kint lenni egész nap úgy, hogy nem fázok meg. Egyrészt megvan a kellő rutinom és edzettségem ehhez a fajta horgászathoz, másrészt pedig megvan a megfelelő öltözékem, amelyet ki lehet bírni az egész napos horgászatot. Az egésznek a lelke egy megfelelően meleg és könnyű termruha. Nagyon fontos szó, nagyon hangsúlyos szó a könnyű. Ugyanis nagyon sokan vesznek föl nehéz, vastag ruhát. Az, aki fölvesz egy nehéz, súlyos ruhát, a nap végére úgy érzi magát, mint akit agyonvertek. Lóg keze lába, és egyszerűen elfáradt a semmitevésben is. Az általam használt ruha rendkívül könnyű, de mégis nagyon meleg. Ez teszi lehetővé azt, hogy viszonylag könnyedén tudjak mozogni, és ugyanakkor a hőtartó képessége is maximális legyen a ruházatnak. Éppen ezért a velem együtt szabad levegőn egész napot eltöltő csapat minden tagja ezt a ruhát viseli. Ez van Kareszon, és ez van operatőr kollégánkon is. A hőérzetet jelentősen javítják azok a fűtőpárnácskák, amelyek egyébként a zsebünkben lapulnak, így hogyha el vannak gémberedve az ujjaink, zsebbe téve, szépen fölmelegíthető, és kesztyű nélkül sem fázik a kezünk. Ez a fűtőpárnácska egyébként az acskóból kivéve, a tartalmát felrázva lép oxigén hatására működésbe, és olyan 6-8 óraszán keresztül tart kellemes meleget. De nem csak a kezünket, hanem a lábunkat is gyakran ilyennel fűtjük. Karesz, mutasd meg, légy szíves, te könnyebben kibírsz lépni a csizmából. Ez pedig egy fűthető talbetét. És érezhetően meleg. Tök jó meleg ez is egyébként. Ennek egyetlen egy szépséghibája van, hogy a fűtő ereje nem szabályozható. Természetesen erre is van már megoldás. Az én csizmámban egy elektromos fűtőzokni van, amely elemmel működtethető, és egyébként ez ki és bekapcsolható. Annyira kellemes meleg volt a csizmámban, hogy az utóbbi fél órában nem is volt szükség arra, hogy bekapcsoljam. Azért ezekkel a segédeszközökkel a legzordabb, leghidegebb időjárásban is gond nélkül vízparton lehet tartózkodni. Oho, itt is akció van. Jó napot kívánok! Egy újabb ponty. A nagy pontyos légből. Eddig sem volt túl meleg, de most már erőteljesen fagy. Nagyon gyorsan befagynak a lékek. Hol a merítőm? A jövő reménysége. Ez a szép kis nyúlvaponty. Ezt a fajta horgászatot a legnagyobb felkészültség mellett is csak is kizárólag a legelszántabb, legfanatikusabb horgászoknak ajánlom. Az itt bemutatott praktikákkal a léki horgászatok során esélyük nyílik arra, hogy akár pontyot is fogjanak. De a realitás az, hogy az első alkalommal még nem biztos, hogy sikerülni fog. Kitartás és folyamatos próbálkozás nélkül nincs siker. De a halfogás mellett azért van egy sokkal, de sokkal fontosabb dolog, amelyre a téli léki horgászatok során egyértelműen fel kell készülni, ez pedig a biztonság. Ugye az elején is említettem azt,
hogy soha, de soha nem jöttem ki egyedül horgászni. Minden alkalommal Karesszal együtt voltunk itt kint. Így ha ne adj Isten, bármi gond, probléma lett volna, tudtunk volna egymásnak segíteni. Nézd csak, Karesz, mintha megmozdult volna a spicc. Az nem megmozdult, mozog. Majdnem belestünk. A reggel fúrt friss lég is azért a mai nap folyamán is, ha megfogom, azért ez is ad egy pontyocskát. Ezért látszik, hogy milyen zordak már a körülmények. Több már lassan a jég, mint a hal. Ha jól számolom, ez a mai nap folyamán fogott 5. pontyom, plusz volt egy gyönyörű vörös szárnyú keszeg. Egy igazán élménydús és eredményes nap volt ezen a hideg januári napon. A mai napra szánt horgászidő letelt, de mielőtt távozunk, néhány apró finomságot még a légbe szórok. Ugye, ahogy említettem, horgászat közben semmi plusz nem került bele, csak ami a kosárral együtt csalogatóanyag, viszont a horgászat befejeztével Micrometode Feed Pellet fekete erő ízesítésben kerül a légbe. Ez a 3 marék, több nem kell, és egy csipetnyi csonti. Ennyi az etetés. Az ígéretesnek tűnő lékeket a nap végén hungarocell táblával letakarom, ezzel is lassítva a befagyás folyamatát. Megcsinálom ezt még további 2-3 léknél, aztán elmegyünk haza melegedni.